Sziasztok, Szarka Zsófi vagyok. Nagyon sok gasztrocikket olvashattatok már tőlem, és még több főzőműsort láthattatok, ahol rengeteg finomság készül el, de arról még nem meséltem, hogy mi történik a háttérben. Itt a Kázó csatornán pedig azt mutatom be ebben az esetben, hogy tartjuk frissen az ételeket, hogy készítem elő őket. Most a Kázó Design vákuumgépeit mutatom be. Az én esetemben hatványozottan szükség van a friss tárolásra és az alapanyagok elkészítésére, de azt gondolom, hogy minden háztartásban ez egy nagyon fontos szükséglet. A reggeli maradéka, vagy az ebéd maradéka, vagy esetleg, hogyha friss vacsorát készítenénk. Éppen ezért a vákuumozásnak rengeteg előnye van, hiszen el tudjuk levegőmentesen tenni és zárni azokat az alapanyagokat, zöldségeket, gyümölcsöket, mi több nem kell minden nap a boltba járnunk érte, hiszen frissen tartja több mint egy héten keresztül. A gyümölcsök és a zöldségek nem kezdenek el erjedni, hiszen nem jutnak levegőhöz. A húsok nem kezdenek el nyálkásodni, sőt a halak is frissen maradnak, ami nálunk nagy kincs, hiszen ritkán jutunk igazán finom friss halhoz, és nagyon jó, hogyha 3 nap múlva is ki tudjuk venni a hűtőből. Éppen ezért nem kell állandóan boltba járnunk, és bármikor elő tudjuk venni, akárcsak hogyha a sütőbe, forró vízbe vagy mikróba tesszük, így már vacsorához is jutunk 10 perc alatt. Mivel én egy nagyon praktikus lány vagyok, ezért nagyon figyelek a hely spórolására is. Nem dobozokat használok, hanem ezeket a vákuumzacskókat szépen egymásra pakolom, akár a fagyasztóba, akár a hűtőbe, és így takarítok meg rengeteg helyet vele, hogy minél több alapanyag férjen el. A legfontosabb gombunk a lezáró gomb, ami a tekercseinket lezárja, hiszen méretre vágott tekercsekkel dolgozunk. A következő a vákuumozó és egyben lezáró gomb, ami a levegőt kiszívja a zacskóból és egyben le is zárja. A vákuumozás erősségét is állíthatjuk, hogy gyengébben vagy erősebben szeretnénk, hogy a levegőt kiszívja a zacskóból. Választhatunk, hogy száraz vagy nedves alapanyag, azt szerint állítjuk be ezzel a gombbal. Amennyiben a vákuumozást vagy a lezárást szeretnénk megszakítani, arra használjuk a stop gombot. A WC300 Kázó vákuumozó géppel dobozokat is vákuumozhatunk, leginkább folyékony alapanyagokra, folyadékokra használjuk mindezt, arra használjuk ezt a gombot. Ehhez egy applikátor van segítségünkre, amit ha felnyitunk a tekercs dobozában, akkor találunk meg. Van egy csatlakozónk, ebbe beszúrjuk, a másik végét pedig a dobozba, és így szívjuk ki a dobozból is a levegőt. Amikor felnyitjuk a vákuumozógépet, akkor elsősorban egy kis vágó sínt találunk, hiszen a tekercs innen jön ki a tekercs tartóból, ezt szépen ráhengereljük, rálógatjuk, és el tudjuk vágni akkorára, amekkorát csak szeretnénk. Majd, mikor levágtuk méretre, akkor belehelyezzük ide a kis vákuumkamrába. Ezt a vákuumkamrát, ezt ki is tudjuk venni, hiszen azért 1-2 alkalommal összemaszatoljuk, és így könnyebben tudjuk tisztítani. Leginkább a Kázó kutatások szerint ezt a kis tömítést rontjuk el leggyakrabban, éppen ezért egy pótot is találunk benne, de ezt jobb, hogyha nem is bolygatjuk, csupán hagyjuk itt a helyén, és a vákuumkamrát emelgetjük ki takarítás szempontjából. Amikor vákuumozni szeretnénk, akkor rá tenyerelünk egyik-másik oldalára kattanásig. Majd ezzel tudjuk a 2 oldalán felnyitni egyik és másik gombbal, amire nagyon ügyeljünk, hiszen belül van egy kis kalantyú, amit akár el is törhetünk, hogyha nagyon erőszakosan bánunk vele. Egyáltalán nem mindegy, hogy milyen tasakot vagy tekercset választunk, ebből is a tekercs szerintem a legpraktikusabb, hiszen abszolút méretre tudjuk vágni. A tekercs és az zacskó anyaga az bordázott, tehát nagyon könnyen tudunk vele bánni, ahogy említettem, méretre is vághatjuk, de hogyha zöldséget vagy gyümölcsöt használunk, akkor ki is moshatjuk. Tehát újra hasznosítható, nem kell újat és újat vásárolnunk, valamint, hogyha egy picivel nagyobbat vágunk, akkor újra és újra lezárható, kisebbre és kisebbre. Van egy hengertartónk, amiben belehelyezzük. Itt alá bújtatom, ezt is fel tudom emelni, és így méretre vágom. Ekkora zacskót vágtam most le, amit berakhatunk forrásban lévő vízbe is, berakhatunk a fagyasztóba is, berakhatunk a hűtőbe is, mi több a mikróba is, és szuvidálhatunk is vele.
Mivel a legmagasabb forráspontba is és a legalacsonyabb fagypontra is berakhatjuk, nagyon fontos, hogy ezekből az zacskókból ne oldódjon ki semmi. És hát piktogram is jelöli, hogy BPA-mentes, ami nagyon fontos, hiszen nem oldódnak ki belőle olyan anyagok, ami a szervezetünkre vagy a környezetünkre károsak volnának. Az előre méretre vágott tekercsekből levágtam egy kisebb darabot, és le is ragasztottam. Ebbe töltöm majd a zöldségeket, például, hogyha felbontottunk egy konzervet, és nem fagyott el mind, akkor a baby zöldségek bátran mehetnek bele. Mivel annyira egészséges és nem kerül levegővel egy légtérbe, ezért bátran adhatjuk a gyerekeknek, kisbabáknak is. Levákuumoztam, és lezárt magától is, de hogyha hamarabb szeretnénk már a vákuumozást leállítani, akkor a stop gombbal leállítjuk. Most pedig felnyitom, és mehet be egyenesen a hűtőbe. A Kázó Design a tekercsek mellett már méretre szabott zacskókat is, tasakokat is tervezett, ami pontosan elegendő egy szép szelet lazachoz. Amennyiben egy kicsit nedves, mint ahogy mindegyik hús, vagy hogyha fogyasztóból elővettük, de akár egy hal is, akkor egy picit letörölgetjük róla a nedvességet. Amennyiben még több nedvességet érzünk rajta, akkor hozzá is pakolhatjuk a törlőkendőt, és úgy vákuumozzuk majd le. A lazac alatt most egy papírtörlő van, de amennyiben pácolni szeretnénk a lazacot, vagy bármi nemű húst, halat, akkor nincs szükség papírtörlőkendőre. 2-3 nap helyett 2-3 óra alatt be tudjuk pácolni ezeket az ételeket, hiszen annyira gyorsan magába szívja levegőmentesen az illóolajokat, a fűszereket, vagy bármilyen olajokat, hogy nincs szükség több időre. Most azonban csak tárolni szeretnénk, éppen ezért lezárjuk. Ami még fontos a lezárásnál, hogy a zacskó széle ne legyen nedves, ezért ezt is megtörölgetjük. Miután megtöröltük, azután elsimogatjuk és behelyezzük a vákuumkamrába. Szépen egyenletesen kell, hogy illeszkedjen a vákuumkamrának a széléhez, akkor tudjuk szépen lezárni is. Amiután kialudt mindkét lámpa, kiszívta belőle levegőt, azaz vákuumozta, és le is zárta a zacskó száját. Ezután nincs más dolgunk, csak hűtőbe tenni, vagy a fagyasztóba. Szóvidálni nem tudjuk, hiszen még papírtörlő van benne. A Kázó Design 3 vákuumozó gépével állok most itt szemben, különböző méretekben és különböző teljesítményekkel. Mind a 3 háztartásba való, tehát abszolút hazavihetjük és használhatjuk akár minden nap is. A Kázó Design WC10, ez a legkisebb formátumú, praktikus, bárhol elfér, ebben viszont nincsen külön vágórész. Tehát ugyanúgy tekerccsel és előkészített tasakkal is meg lehet vásárolni, viszont kell hozzá egy kis olló, amivel méretre szabjuk magunknak. 3 gombot találunk rajta, az egyik, ami lezárja, a másik, ami vákuumozza és lezárja egyben, a harmadik pedig a stop gomb, ami megszakítja bármelyik folyamatot. A Kázó Design WC300 vákuumozó gép már nagyobb teljesítményű. Ennek a használatát a videó elején láthatjátok, de ezt leginkább azoknak ajánlom, akik már nagyobb mennyiségekkel dolgoznak és sokkal szélesebb skálán, hiszen több funkció van rajta, vágó is van rajta, tehát a tekerccsel is abszolút könnyedén bánnak majd. Az asztalon lévő legnagyobb teljesítményű géphez érkeztünk, ami a Kázó Design Gourmet 380-as. Ez már igazán sok és nagy mennyiségű ételt tud levákuumozni, belül találjuk a tekercs helyét, és a lezárás is sokkal könnyedebb, nem kell rá tenyerelnünk, hanem egyszerűen egy kis karral elfordítjuk, így lezárjuk, majd újra elfordítjuk és felnyitjuk. A gombok száma is szaporodott, szintén van egy lezáró gombunk, egy vákuumozó lezáró, egy vákuum erősséget szabályzó gombunk, és le is stoppolhatjuk. Nedves, száraz alapanyagok közül választhatunk, és ebben már természetes a doboz vákuumolása is. Ehhez van egy bemenetünk újra, és választhatunk, hogy marináljuk, avagy csak szimplán levákuumozzuk a doboz tartalmát. Minden folyamatot figyelemmel követhetünk ezzel a kis lecsékkal, hiszen ahogy vákuumozunk, úgy halad előre és mutatja a végét és az elejét a folyamatnak. Nagyon sok dologra használhatjuk az élelmiszereken kívül is a vákuumzacskókat.
A nagyon jó kis bébi ételeink mellett lezárhatjuk a kozmetikumainkat is, amit akár egy reptér során nagyon-nagyon praktikusan tudunk majd használni az ellenőrzések folyamán, de ugyanúgy a csavarokat is, hogy könnyebben tudjuk rendszerezni, és akár a vetőmagokat is, hiszen jövőre akkor újra tudjuk őket használni. Tehát nem csak élelmiszerre, bármi másra is, és a rendszerezés érdekében tudjuk használni a vákuumcsomagolást. A Kazol Design vákuumozó gépeiből láthattatok most 3-at. Remélem, hogy tetszett a videó. Lájkoljátok, osszátok meg, vagy iratkozzatok fel a Kazol Design csatornájára. Az infoboxban lent megtaláltok minden információt ezekről a gépekről, ha tetszenek, akkor rendeljétek meg. Sziasztok!